Azt a kurva eget. Várjál, ez nagy lesz. Várjál, én... Elvileg az ott a színva. Uraim, hölgyeim és uraim, ez meg itt a színva. Ez meg itt csak úgy van magának. Ez meg az út. Várjál. Nem is visszakul a minden. Szemes. Belemásztál. Vagy csak egy kis... Na, járda vége. Ez van. Dik macska. Hol? Kajak. Kajak. Kunik macskája. Ez van. Nem. Mi mai mindig nem megy lejjebb. Nem. Mindig. Drága. Szép. De legalább te igényes vagy, mert lát.